Uzsi. Oké. Nulla modor. Nagy rém ez a munka. Ojaj. Ha még egy napig pesztrálnom kell ezeket a kényes kisasszonyokat, én partra vetem magam. Ha hallottad volna azt a kis vakarék Sebastiánt. Kistek! Ha Triton nincs ott, összeborsolom a stafedeles jószágot, és kisütöm zsírban! Vagy túlérzékeny vagyok? Új. Kaptak ma már enni. Igen, 2-szer. És a kulcs? Ó, az a Sebastian, ki nem állom! Utálom! Ezt se hallottam még. Hogy lett abból az ízelt lábúból személyzeti főnök? Kurázsi? Kell nekem az az állás, én nekem járna. Na és ha olykor elkések, és a lányok is nyomorultak? Senki se hibátlan. Ez az Benjamin, senki se hibátlan. Jaj. Mindenki követel hibát, még ő is. Benjamin, most kell egy biztos terv. Vagy egy körömágykrém. Hogy jó melóra tegyek szert. Egy csöpnyi szupcsics elhisz romba dönti őt, ha kell egy baklövés, ha nem figyel, ha rossz irányba lép, és ha véd egy kis hibát. Bocsika. Egy csöpp hibát. Na, lakot? Ezüst szardínia? Nem kösz. Gránátos sügér? Nem jön be. Szivárványos pisztráng? Fest olyan színűre, mint az alvasztott vaj. Sebastian, csepp reményed sincs már. A mintáimnak annyi. Mert párhaverben áram jár. És lesben állva várja, hát ha romba dől Sebastian. Egy bakalövés, egy kis hiány. Ha jól beég, elég, hogyha vét egy kis hibát. Egy kis hibát. Egy csöpp hibát. És... Világszám! Atya világ. La Marina del Rey! És ez 3 név. Ő az új attaché! Francia. Vagy kissé több, és több, sokkal Hittem több! volna. Világszám! Engem csodálom már! Most jön hullám! Ő a legjobb, a legszebb szupcsi, új Perovszki! Mozgás, Marina, Morci, Csábi, mint egy mozdony, lelkem tombol. Meg lesz, így lesz, igen, ez az! Hisz romba dönti őt, ha kell egy baklövés, ha nem figyel, ha rossz irányba lép, és ha vét egy kis hibát. És azután ki tudja, sok becsúszik egy hiba Sebastiannak is, nem? Nem hiszem. Álomgyilkos.